majdnem kész állapotban van a kiskörfűrészem. Ugye ez kapott egy asztallapot, meg egy új vezetőt. 2 marokcsavarral lehet állítani. Itt fixen furat van, itt egy ovális furat van, hogy lehessen állítani. Csináltam hozzá egy tolófát is. Itt van egy 0,4 mm mély nút marva, amiben bele lesz ragasztva egy centi. Le lesz előtte laminálva, mert papír. Kap egy laminátum réteget, és ebbe szépen bele lesz ragasztva. És már azt hiszem, a kettőt. Kapott egy festést, mert nem tetszett a színe. Illetve még ide kell egy burkolat, azért ilyen poros itt még. Ugye előtte kapott egy tölcséres részt, amiben a fűrészpor lehullik. Egy 20x20-as szögvas fut végig, plusz kapott innen oldalról egy asztaltámasztást, ugye plusz egy keményfa merevítést kapott ez a laminált lap, oldalt egy lezárást. Úgy szintén a másik oldal is ki lett merevítve. És kapott egy 20-as lineáris sínt, 2 darab kocsival. Az pedig így működik. Még kapott a keresztvezető oldalról egy csapágyat, ami pár tizedet kinyúlik. Szépen csúszik. Kapott egy lefogatót. Hosszabb anyag esetén le lehet az anyagot fogatni. Az asztallap mérete körülbelül bőven dupla akkora, mint a kis aluvasztal, ami rajta volt. Jaj, hát ugye természetesen egy betétlécet kapott keményfából. Így most már nyugodtan a 3 csavar kivételével lehet lapot cserélni pillanatok alatt. Ugye eddig ez se volt megoldott. Meg lett merevítve a vezető. Nagyon jó stabil lett, meg se mozdul. Fogd meg. Jó, úgyhogy ne legyek már benne, ha lehet. Így most már azért nagyobb lapokat is szépen lehet derékszögbe.
Be van állítva. Ennyi.